Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy heti jóslás augusztus 27-éig. Ez hétfő, itt látható a hold uralkodik a hétfői nap felett, szimbolizálja az anyukát, az anyai érzelmeket, de kihat az érzelmi világunkra is. Ezen a napon a hold eléri a lefele mozgó kármikus csomót, kétút. Aktivál kármikus témákat, itt a múltról és érzelmekről van szó. Mi várható hétfőn? Itt látható a hamisság. Ez lehet negatív gondolat, például, ebből úgysem lesz semmi, lehet egy negatív érzelem, félelem, bizonytalanság, de lehet egy hiba, egy hamis személy a környezetben, vagy rossz döntések, tehát hétfőn légy óvatos. Kedden Mars bolygó uralkodik, az jelenti az élet erőnket és a férfiakat. Itt a halakról van szó, és a halak szimbolizálják az anyagiakat. Persze kihat a munkára és a hivatásra is. Rendezni kell az anyagiakat, vagy fektessük be az élet erőnket a munkába. Szerda felett Merkur bolygó uralkodik, jelenti a cselekvéseket, a tudást, a tanulást, a kommunikációt, vagy bizonyos szerződéseket. Ezen a napon Merkur bolygó megáll egy pillanatra, utána visszafele halad. Ez fékezheti az eseményeket, de visszatekint a múltba, előfordulhat, hogy valaki gondol rád a múltból, és visszatér hozzád. Itt a kereszt jelképezi a hitedet, vagy vallási témákat. Azt is jelentheti, hogy a sors utak kereszteződnek, lesz egy fontos találkozás. Vagy jelentheti a döntéseket, hiszen elérkezel az élet utadon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkodsz azon, hogyan tovább, milyen irányba. Csütörtök felett Jupiter bolygó uralkodik, ez jelenti a szerencsét, vagy az igazságot, mutatja az igazságtalanságokat is. Ha van egy bírósági ügy, akkor ebben szerencséd lesz egy jó kimenetel. Vagy ha átéltél valamit, amit igazságtalannak láttál, ott is rendeződnek a dolgok. Ez a kártya azt is jelenti, hogy megszépítesz valami, vagy valaki megajándékoz téged, jelenti a fellépésedet is, a szépségedet. Péntek felett Vénusz bolygó uralkodik, a szerelem bolygója, és utal ránk hölgyekre. Itt tényleg szerelemről van szó, ehhez a kártyához nem kell sokat mondanom, tehát itt beteljesedik a szerelem, és jól passzol Vénusz bolygó energiájához. Szombaton Szaturnusz bolygó uralkodik, a sors bolygója. Itt a gyermekekről van szó, vagy a gyermek jelenteti az ártatlanságot, a fiatalos kisugárzást, vagy utalhat egy új kezdetre. Itt a nap szimbóluma van középen, és a nap uralkodik vasárnap felett. Itt az otthonodról van szó, ez lehet egy látogatás, vagy valami megváltozik az otthonodban, vagy húzódj vissza, pihent ki magadat. Az is lehet, hogy vannak családi kapcsolatok, vagy vannak tervek, ötletek, amit szeretnél kiépíteni. És ez volt a heti jóslás.
Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!